A rázasság vétség elkövetésének megalapozott gyanúja miatt indítottunk eljárást egy hajdúszoboszlói fiatalkorú lakossal szemben. Az eset június 19-én 19 óra körül időben történt Hajdúszoboszlói Szent István parkban. Szóváltásba keveredett ez a fiatalember egy szintén helyi lakossal. A szóváltást tettek követték, a tettek szerencsére nem személy ellen irányultak, hanem a sértetnek a kerékpárját rugdalta meg az elkövetőnk, illetve a bódé, ahol a cselekmény történt, annak abban történt némi rongálódás. A elkövetést követően rövid időn belül elfogtuk az elkövetőt. Előállításra került a rendőrkapitányságra, ahol a cselekmény elkövetését nem tagadta, de részletes vallomást nem tett. Szabadlábon védekezik, az eljárás során tisztázni kell majd a rendőrségnek, hogy pontosan hogyan is történtek a cselekmények. Lopásvétség elkövetésének megalapozott gyanúja miatt folytatunk eljárást egy fiatalkorú hajdúszoboszlói lakossal szemben. Június 21-ét megelőzően éjszakai órákban Hajdúszoboszló Pityeri szőlőskertbe hatolt be egy lakóház ingatlan udorára, ahonnan 21 darab baromfit tulajdonított el. A bejelentést követően lefolytatott adatgyűjtés során az emberünk beazonosításra került, a nála lefolytatott házkutatás során az eltulajdonított baromfiaknak a nagy része előkerült. Elváltásra került ez a személy a rendőrkapitányságra. Gyanúsítottként történő kihallgatása során cselekmény elkövetését beismerte, vallomást azonban nem kívánt tenni az üggyel kapcsolatban. Szabadlábon védekezik ő is. Június 23-án 23 körüli időpontban történt a Hajdúszoboszló Mátyás király sétány egyik szórakozóhelyen egy csoportos garázdaság, amiben a Hajdúszoboszló rendőrkapitányság nyomozói folytatnak eljárást. De azt történt, hogy két debreceni lakos, illetve egy tiszafüredi lakos valószínű italoztak. Italozás során a pulton lévő italos üvegeket leborogatták, illetve egy üvegpohár is eltörött. Az elkövetést követően a kollégáim elfogták őket, majd elrejtották a rendőrkapitányságra. Egyikőjük sem tett beismerő vallomást, a cselekmény elkövetését tagadták. Itt is a tanúk kihallgatása, illetve az adatgyűjtés során próbálják tisztázni, hogy mi is történt valójában az eset helyszínén. Kifosztás büntet elkövetésének megalapozott gyanú miatt folytatunk eljárást ez idáig ismeretlen elkövetővel szemben. Június 14-én a délutáni órákban történt egy bűncselekmény a Budapest-Debrecen közötti vonalon közlekedő vasúti szerelvényen, de az történt, hogy az ott utazó személy az értéktárgyait fölrakta a csomagtartóra, illetve a felagasztott kabátja zsebében tárolta azokat, majd elaludt, és mire fölébredt, akkora tűntek el a személyes értéktárgyai készpénze. Felhívnám ezzel kapcsolatban figyelmet minden olyan közlekedő állampolgárnak, aki tömegközlekedési eszközt vesz igénybe, hogy számoljon ezekkel az esetekkel, mert sajnos az alkalom szüli a tolvajt, illetve nem sajnos, hanem ezek a tények. Tehát, hogyha esetleg államba szenderül, tehát soha ne hagyja testőrzetéből kiengedni az érték tárgyait, azokat mindig tegye be a belső zsebébe, kabátja belső zsebébe, táskájába úgy tegye bele, hogy azon rajta legyen a keze, tehát hogy ne tudjanak illetéktelen személyek hozzájutni. Június 30-án az esti órákban történt egy közlekedési baleset. Azt történt, hogy a Kenézi utca irányából haladt az Erzsébet utcán egy helyi lakos kerékpárján fennülve. Ebben az időszakban eléggé komolyan esett az eső, tehát úgymond talán kerékpáron ülve korlátozottnak lehet tekinteni a látási viszonyokat. Az Ady Endre utcán túlhaladva kerékpárján egyensúlyát elveszítette és elesett a kerékpárjával. Az elsődleges adatok alapján 8 napon belüli sérüléseket szenvedett. Az, hogy esetleg a balesetben közrejátszott esetleg egy másik jármű, akitől esetleg megijedhetett ez a kerékpáros hölgy, az még az eljárás során tisztázásra fog kerülni.
Június 23-án 3-1 körüli időpontban, 12 óra 45 körüli időpontban történt egy szerencsére anyagi káros baleset Hajdúszoboszlós-Szurmai utcán. Az történt, hogy haladt egy személygépkocsi az Isonzó utca felől a József Attila utca irányába. Vele szemben közlekedett egy másik személygépkocsi. Sajnos ez az útszakasz eléggé keskeny kialakítású. Az egymással szemben közlekedő járművek tükrei összeakadtak. Az egyik el is törött. A eljárás elsődleges adatai alapján a bűncselekmény, illetve a szabálysértés elkövetője helyszínen megállt, tájékozódott, majd a rendőri intézkedést nem megvárva távozott a helyszínről. Itt szabálysértési eljárás keretében vizsgáljuk az eset körülményeit. Fontos tudni, fontos megemlíteni azt is, hogyha közlekedési baleset történik és nem sérül meg személy, de a felek nem tudnak megegyezni, illetve valamelyikük rendőrt kér a helyszínre, akkor a másiknak meg kell várni, amíg a rendőr kiérkezik a helyszínre, addig nem hagyhatja el a helyszínt. Hál' Istennek megérkezett a jó idő, beindult a nyári idegenforgalmi szezon. Rendőrkapitányság munkatársai ebben az időszakban általában plusz szolgálatokkal, illetve túlszolgálatokkal próbálják az ide érkező vendégek, illetve a helyi lakosság kényelmét és biztonságát garantálni. Ez abban nyilvánul meg, hogy július 5-től beindul a strandfürdő területén a strandrendőri szolgálat, illetve a Mátyás király sétányon, illetve a Szilfákalja utcán hétvégente, illetve esténként a posztos rendőri szolgálat, tehát ott kihelyezett két kollégám teljesít szolgálatot. Az üdülő övezetekben hétvégente a bűnügyi portyaszolgálat is beindul. Természetesen a helyi lakosság figyelmét is felhívom ezekre a dolgokra, hogy ezek a kollégáim, akik az utcán teljesítenek szolgálatot, nagyobb erőkkel meg tudják őket keresni. Egyébként az egész évben szolgálatot teljesít két körzeti megbízott kollégám, akiket szintén akár telefonon, a képernyőn látható telefonszámokon, akár személyesen rendőrkapitányságon megkereshetnek. A Váci Péter kollégám, ő a régi 4-es számú főútvonal északi területén lakók biztonságáért, tehát ez az ő körzete, a déli terület pedig a Nagy Ádám kollégámnak a területe. Az átkertek, szőlőskertek, tehát az ott elkövetett bűncselekményekkel, szabálysértésekkel kapcsolatban forduljanak hozzájuk bizalommal, akár személyesen, akár rendőrkapitányságon, akár a megjelenített szolgálati mobiltelefonjukon. Az idei nyár idegenforgalmi szezonra ismét kapunk úgymond nemzetközi segítséget két román kolléga személyében. Július közepétől augusztus közepéig teljesítenek ők itt a Hajdúszoboszlói rendőrkapitányság illetékességi területén, elsősorban Hajdúszoboszlón, illetve a Strandfürdőbe területén szolgálatot. Nyilván ez a jellemzően nagyszámú román vendégekre való tekintettel velük való kommunikáció megsegítése véget találták jönnek én ezt a szolgálatot. Ez idén is be fog következni. We'll be right back.